A szívek húrjázunk. Hogy? Elcsájtja tőlünk, majd így lesz. A trióból duó. Várj. Ja, a vágy tüzé... Nem, ez valahogy nem jó. Várjunk. Ne rekordolj! Kiengedtelek, hogy rekordolj. Azt a hang. Esett a mikrofon. Recorded she like a boss. Ne rekordálj. Let's talk in English, it's more formal. Nem rekordolok, nem. Most sem megy a laptopon el sem. Ilyen. Fel. Várj, én leszek inkább a Pumba, úgy érzem. Akkor kezd, Baki. Küldjetek én nekem is. Jó, ez jó, Kennerik azt jól nyomja. Na, kezdted el. Látom én, mi készül. Mi? Na. Mi? Mondom, mi? A szívek úrja zsong. Hogy? Tovább nem tudom. De már ott van a szöveg. Elcsábítja tőlünk majd. Így lesz a triobódó. Ó, atyám bebuzis. Parán. Ez tök jó pedig. Nem büszke Ja, vagyok Az a rá. vad románc csak elvakít. A A vész nem vész nem látható. látható. Na, most ki jön? Baki, te jössz! Ezt nem kód. Érzed már a szép napszabát, a vége You were égis. kicked from the channel. Mi a fasz? Channel switched. Ezt ki csinálta? Kurva. Volt. Ki volt? Ki volt? Józsi volt. Ki? Ja, mi? Ez Az nem jó. De hogy Ja, a múlt, a makacsu. Lehet, jázd Hogy alig vissza. vár a remény. mindig rekordolok. Lehet, jázd vissza. Megmondjátok, hogy kezd. Én Jázd. tudom,